És kezdünk. Jó. Üdvözlök ismét a csatornámon, kedves néző, és a kérdés, amivel a mai videómat indítom, az, hogy miért is fényképezünk még manapság? Miért? Hiszen annyi kép készült már eddig, hogy Marost lehetne rekeszteni vele. Ha valaki nem tudja, a Maros az egy folyó, ami átfolyik Marosvásárhelyen. Ennek ellenére újabb és újabb felszerelést gyártanak a nagy cégek, megy a marketing, hogy bárkiből lehet a következő Steve McCurry például, csak meg kell vásárolni a legutolsó technológiát. De tudjuk jól, ez nem épp így van, igaz? Nos, míg a fotográfia egyeseknek kikapcsolódás vagy egy önkifejezési eszköz, addig másoknak munka lehet. De bárhonnan is nézem a dolgot, valamilyen szinten a fotózás az emberekben egy érdekes, szórakoztató vagy épp kihívó aktivitás kellene legyen. Amikor a kezünkbe vesszük a fényképezőgépet, és rákészülünk mentálisan vagy érzelmileg is, hogy megragadjuk az egyedi töredékét az időnek, pixelekbe gyömöszöljük a körülöttünk csak úgy száguldozó fotónokat képalkotás céljából, alapjába véve jól kellene érezzük magunkat. Én úgy vélem. Egy bizonyos fajta boldogságot is kellene érezzünk, vagy akár egyfajta büszkeséget, hogy ez is összejött, nem? Hiszen legjobb tudásunk szerint cselekedtünk éppen. És akkor nem jogos a kérdés, hogy minek is kell annyit nyavajogni, vagy épp zsörtölni különböző dolgokról, ami a fotózás előtt, közben, vagy épp után történt? Átmenni ebből a pozitív érzésből, amivel nekivágtunk fotózni egy negatív állapotba, mert nem épp úgy történt a fotózás, ahogy otthon szépen elterveztük, vagy éppen nem terveztük, csak elképzeltük magunknak. Miért is kell hibáztatnom vagy magam, vagy épp másokat, mint például, hogy nem ezt a lencsét kellett volna feltegyem, vagy a fény nem olyan volt, amilyennek én elképzeltem otthon, vagy a sok ember miatt nem tudtam megalkotni azt a klasszikus képet, amit a National Geographic magazinban láttam, ha már éppen az előbb Steve McCurry-t említettem. Vagy netán a modell nem volt a fotózás alatt a legkooperánsabb, és emiatt nem jöttek nekem össze a nagy szenzációs képeim. Van ennek értelme egyáltalán? Na, ha megvallom, bizony volt alkalom, amikor én is áldozatul estem ennek a negatív dolgokra fókuszáló belső marcangoló démonnak, vagy másképp nem tudom nevezni, és a saját tökéletlenségemnek kerestem különböző dolgokat hibáztatás céljából, hogy tudjam a keserű szájízemet enyhítővé tenni. És ez a belső marcangolás, tudjuk jól, nem igazán jó dolog, mert észre sem veszed, és az a negativizmus belemászik nem csak a fotóidba, hanem a fotós aktivitásod egyéb részeiben is. És ez a kételj, ez a sötét, nyomasztó felhő képes háttérbe szorítani úgy a fotózás, valamint az alkotás örömét is, amivel erre a vizuális kalandra indultál a fényképezőgépeddel elsősorban a kezedbe. Persze nem a természetes és egészséges küszködésről vagy frusztráltságról beszélek itten, hiszen milyen is lenne, ha egyből mindenki mindent tökéletesen meg tudna valósítani. Valószínűleg egy idő után teljesen unalmassá válna a fotózás, ezt csak gyanítom, mert megjegyzem, én ilyen dolgot nem tapasztaltam. Visszatérve, szerintem egy fotózás után egy bizonyos fajta teljesítményérzettel kellene hazatérjél. Attól függetlenül, hogy kezdő vagy haladó fotósnak tartod magad, lelked mélyén kell mocorogjon egy bizonyos fokú büszkeség is a fotózásod után útban hazafele. Helyezd csak előtérbe először a pozitív dolgokat, azt javasolom, akármilyen aprók is legyenek ezek, és örülj ezeknek elsősorban. Aztán van időd később felleltározni a negatív észrevételeket is, és korrekciós beavatkozásokat eszközölni rajtuk. Amúgy manapság nagyon trendi, hogy az online arénákban, csoportokban a profik és a profik csak úgy osszák az észt a kezdőknek olykor eléggé negatív vagy romboló stílusban. Első ránézésre ezzel csak annyi gond, hogy a lelkes amatőr fotóstól hamar el lehet venni pont azt a lelkesedést, amit őt hajtja, azt a lelkesedést, ami képes akár technikai felszerelés hiányát is kompenzálni olykor. Ugyancsak ez a lekezelő negatív kioktatás, ami folyik, akár sarokba képes szorítani a lelkes amatőr fotós kreativitását is. Épp emiatt én már egy ideje kivonultam nagyon sok online csoportból, és ezt a fajta kritikát
ingyen kritikát, nem is gyakorlom senkin, mert nem erősen látom értelmét, hiszen még nem tudom, mi volt a fotós célja, vagy mi a fotó célja, mit is mondhatok. Picit jobbra kellett volna menjél, és egy ilyen, vagy egy másik lencsébe kellett volna fotózzad, vagy teljesen másképpen kellett volna kidolgozzad ezt a fotót az utómunka révén. Ennek tényleg nem látom értelmét. Tudom, ebben a rohanó világban mindenki most rögtön akar a legjobb fotósá válni. És itt a fotóst ki lehet cserélni egyéb szóval, ha úgy tartja kedvünk. Tehát nem csak fotósokra jellemző ez a most és rögtön. De ennyi idő után elmondhatom bátran azt, hogy a fotográfia az egy egyéni út. Itt mindenki magának kell kitapossa az ösvényt türelmesen és alaposan. Mert sokszor az alapok hiánya visszacsap, valamint az, hogy nem vagyunk magunkkal képesek türelmesnek lenni, ez is hosszú távon destruktív lehet. Tehát az online médiumban leszoktattam magamat mások fotóinak a kritizálásáról, valamint tanácsokat is csak ritkán osztogatok. Helyette inkább nézek egy fotós könyvet, vagy éppen sétálok egyet, és eközben a szememmel próbálok banális dolgokban esztétikát fellelni. És próbálom elképzelni az, ami megragadott, hogy hogyan is néz neki egy fényképen. Persze alkalmanként én is szoktam bátorítani körülöttem a fotósoknak a munkásságát, hisz Bátori a nevem, és felemelő érzés, mikor látod, hogy valaki kitartó törtetése után látszik a javulás, a fejlődés, vagy épp a letisztultság a fotóin. Hiszen tudom, hogy a kezdőnek nagyon fontos a megfelelési kényszer, a befogadása a profik közé. És sokszor ezt a célt előbbre is helyezik, mint önmaguk megismerését a fényképezésen keresztül. Ez a megfelelési kényszer, ez az odatartozási vágy bennem is megvolt az elején, ezt nem tudom letagadni, és el is tartott egy jó ideig, de ezzel sincs semmi baj, csak ez a dolog ne történjen meg bármi áron. Mert akkor nagyon drága lesz. Visszatérve arra, hogy miért is fotózom, vagy miért is nézem mások fotóit, csak annyit tudok mondani, hogy a fotográfiának megvan az a képessége, hogy érzelmeket ébresszen bennünk. Néha olyan érzéseket, amelyekről nem is tudtuk, hogy ott lapulnak bennünk, vagy hogy elindítson egy gondolatmenetet, és hagyja, hogy a fantáziánk csak úgy elszálljon egy általunk kedvelt irányba. Ugyanakkor a fotográfia lehetőséget ad úgy látni a világot mások fotóin keresztül, ahogy a fotós rögzítette, aki talán nem is volt alkalmunk megismerni, vagy egy olyan egyedi pillanatot, tájat, akár embert látni, amit lehet egész életünkben, a lelkünkben tudunk hordozni. Én úgy érzem, hogy fontos fotográfiát fogyasztani. Én szeretek fotókat nézni, igazából szeretek jó fotókat nézni, kiolvasni belőlük a sztorit, valamint hagyni, hogy a fantáziám különféle képet alkosson saját magam kedveltetésére. Tudom, kedves néző, te most jogosan felteheted azt a kérdést, hogy milyen egy jó fotó, vagy melyik fotó épp jó. És erre is csak szubjektív módon tudok válaszolni, hiszen számomra az a jó fotó, amelyikre irigykedni tudok, hogy nem én csináltam, hogy nem én fényképeztem. Igen, irigykedni. És igen, ez a közel 2 évtized alatt sokat irigykedtem. És én rájöttem arra, hogy nem elegendő csak egy jó felszerelés, egy jó pillanat, vagy egy jó modell, hogy én egy jó fotót készítsek. Ezt meg kell előzze minőségi fotók fogyasztása, de ugyanakkor kellenek az emberi interakciók. Az emberi interakciók őszintessége, kell a szeretet, kell az önzetlen segítség másokon, kell az önvizsgálat is ahhoz, hogy egy jó fotóssá váljon az ember. Ne felejtsük el azt, hogy mi, ez eddig megélt pillanatoknak a keveréke, egyvelege vagyunk. De ezzel sincs semmi gond, mert ettől vagyunk pont azok, akik vagyunk. Egyediek, mások, különlegesek, vagy épp furcsák. Nem? És engedd meg, kedves néző, hogy azzal a gondolattal zárjam ezt a mai videót, amit sokszor már elmondtam a diákjaimnak is. Az, aki egy jobb emberré válik, abból egy jobb fotósá is válik. Az egy jobb fotósá is válik. Tehát aki jobb emberré válik, az egy jobb fotósá is válik. Ezzel megköszönöm a türelmeteket, és legközelebb, ha fényképezőgépet vesztek a kezetekbe, tegyétek fel magatoknak a kérdést, miért is fotózok én? Vagy nem én, ti. Ha erre válasz születik, akkor ezeket szívesen várom a kommentben, és remélem, hogy veszitek a bátorságot, hogy megnyíljatok és kommunikáljunk egy kicsit két irányba. A legközelebbi videóig jó fényeket kívánok, munkára fel!